Beszélgessetek a házasságotokért! 2025. február 9-től 16-áig házassághete Veszprémben is. Igazából tényleg csak hinni kell, és nagyon fontos, hogy vadásszuk azokat a beigazolódó jelenségeket, ahol látjuk, hogy Isten hozzánk szól, és akkor ezek erőt adnak ahhoz, hogy higgyünk akkor is, hogyha most nem megy. Elmentünk filmet nézni, megnéztük, elkezdtünk beszélgetni, és hát jeleztem a Dórinak, hogy én szívesen akár ennél komolyabb vizekre is eveznék, hogy ne csak beszélgessünk, hanem esetleg randizzunk. Akkor írtam a szakdolgozatomat, és ilyen számomra teljesen idegen, ilyen statisztikai programot kellett használni, és a Danitól kértem segítséget, hogy emlékszem, hogy ült a számítógép előtt, meretten nézte, kattingatott minden. Én meg ültem mellette, és néztem a Danit. Viszonylag hamar beköszöntöttek ezek a kisgyerekes évek, amik ugye nem feltétlen a beszélgetésnek kedveznek, vagy adnak spontán alkalmakat. Igen. Igen, és teljes erőbedobással lettünk szülők. És aztán jött a második gyermekünk, akkor még nem volt 2 éves a nagyobbik, amikor megszületett a kicsi, úgyhogy egy kis korkülönbséggel, majdnem, hogy tényleg mintha ikrek lettek volna. Szülőként nagyon jól össze tudtunk dolgozni, viszont ugye háttérbe került a férfinői mi voltunk, vagy hát egy kicsit úgy nyilván nem ez volt ugye a prioritás. Igen. És ebbe úgy vissza sokkal inkább kellett. voltunk apa meg anya, mint házastársak. Most már úgy futunk így neki, hogy tudjuk, hogy ezekre hogy kell időt szánni. Igen. Onnan indítanám ki az egészet, hogy honnan indultunk. A Dóri nagyon sértődős volt az elején. Ezt úgy kell elképzelni, hogy ha valami, és most itt nem akarom lecsökkenteni a súlyát, de hogyha valami kisebb dolog is volt, nem szólt hozzám, hiába próbálkoztam. És ennek végül az lett a megoldása, hogy ha láttam, hogy egy kicsit olyan morgósabb, akkor békén hagytam, és akkor 1-2 nap múlva megnyílt, beszéltünk. Ez igazából odaérett be, hogy ma már igazából nincs ilyen megsértődés, és mindent meg tudunk beszélni. Hát most már odáig eljutottunk, hogy azt már ki tudom fejezni, hogy időt kérek. Tehát az már egy nagyon nagy siker szerintem, hogy azt tudom mondani, hogy Daniel, erre most nem tudok beszélni, meg még azt sem tudom, hogy bennem mi van, tehát hogy ezek az érzelmek, amikor kavarognak, és nem feltétlen tudja, szerintem más is van így megfogalmazni, hogy akkor most mi a probléma egyáltalán. Nekem ez, hogy így tiszteletben tartotta, hogy elfogadó volt, és nem hagyott ott, és nem bírált, ez nagyon sokat jelentett. Rengeteg olyan új tapasztalatom van, amivel igazából olyan érzelmeket élek meg, amiket én nem szoktam. Tehát az önismeret kapcsán felismerek olyan dolgokat, amiket eddig nem tudatosítottam, és ez sokat segít abba, hogy megtapasztaljam, hogy ha a másik esetleg így érzi magát, akkor mire lenne szüksége. Amíg ezt nem tudom, addig persze, hogy nem is tudunk úgy kommunikálni, hogy hát elbagatelizálom a problémát, mert nem vagyok képes arra, hogy megértsem, hogy ez miért fáj a másiknak. Az utóbbi időkben szerencsére észreveszünk magunkon, amikor úgy szólunk a másikhoz, hogy nem kéne. Ezt egy gyors bocsánatkéréssel kifejezzük, hogy vagy most ideges vagyok, ne haragudj, nem ellened szólt, majd mindjárt megnyugszom, de beszéljünk róla. Amikor feszültek vagyunk, az csak a felszín, azt valami kiváltja. És azért ezt szoktuk vizsgálgatni, hogy mégis abban a helyzetben az, hogy most a gyerek a nyakamba ugrott, miért okozott feszültséget. Szerencsére ugye a Sönstati családnapokon
ahol többször is már részt tudtunk venni, és nagyon-nagyon sokat segít a házasságunkban. Hát ott volt ilyen, hogy meg lehet fogalmazni egymásnak a bogarait. Igen, 20 bogárig elvileg még rendben vagyunk. Nekem azok voltak az igazán jó beszélgetések a Danival, hogy amikor úgy tényleg úgy ki tudtál lépni ebből a megoldás központúságból, hogy akkor így praktikus mederbe terelni a folyamatot, és akkor lerakni, hogy akkor mit kéne csinálnom, hogy jól működjön. Igazából tényleg csak hinni kell, és nagyon fontos, hogy vadásszuk azokat a beigazolódó jelenségeket, ahol látjuk, hogy Isten hozzánk szól, és akkor ezek erőt adnak ahhoz, hogy higgyünk akkor is, hogyha most nem megy, de hogy ez valami hosszabb jónak az eredménye lesz, és ez tényleg sokat tud segíteni.